kellemes. Én egy olyan ember vagyok, aki sokszor emberséges. Addig a pontig, amíg elszakad a cérna, és a fejedbe a mikrofonját jobban le nem bassza. Sokan csak fikáztak, sokan csak nevettek, de nekik ez a bajuk, hogy itt senkit nem leptek. Elég csak egy pillanat, és menekülnek sikodva a buta ember agyát. A sokszor mindig kimossa az elmúlt 30 évből. Rengeteg az emlék, utáltam az olyan, ki bántotta a gyengét. Az egész kibaszott életünk egy hatalmas nagy csapda, de rohadjon is bele, mint aki elénk rakta. Küzdök én is eleget, a társadalom is téged. Ha egy percet gyenge vagy, visszaraknak szépen. Kevés aki megmond, és ez meghalt a zenében. Hova vajult a világ, még mindig nem értem. Én egy olyan ember vagyok, aki betartja a szavát. Én egy olyan ember vagyok, aki itt mindig megtalálsz. Én egy olyan ember vagyok, aki sok mindenbe beleáll. Kézben a mikrofon, előttem nincs akadár. Én egy olyan ember vagyok, aki oda teszi magát. Én egy olyan ember vagyok, aki viszi az igazát. Én egy olyan ember vagyok, soha nem hagylak cserben. Ennél több nem kell, figyeld a rappen. Tanulni az valamit, mindegyiknek lőve. De amit ide kirakok, nem álltok előttem. Piszi lett a világ, meg te egy színhav emberek, és azt tisztátok hozzá. Hát ez valami rettenet, a török meg hát szakad is. Úgy be fogok ugatni, de ígérem, hogy sokáig nem fogtok mulatni. Már pont eleget nyeltem, betáraztam csendben a gondolatok százait, papírra vetettem. Elég nagy lökés, és már indítom a harcot. A szemetekbe mondtam, hogy rohadt gecik vagytok. Kivételek nincsenek, és kevés aki ehhez tartja magát. De nálam régen mindegyiknek lapát. A hatásom az marad, és ez sok mindenre képes. A legjobb terápia, ha az ember mérges, mint a láncfűrészes abban, a buszos jelenetben. Ha rajta múlik, bassz meg, nem marad meg egy sem. Én egy olyan ember vagyok, aki betartja a szavát. Én egy olyan ember vagyok, aki itt mindig megtalálsz. Én egy olyan ember vagyok, aki sok mindenbe beleáll. Kézben a mikrofon, előttem nincs akadár. Egy olyan ember vagyok, aki oda teszi magát. Én egy olyan ember vagyok, aki viszi az igazát. Én egy olyan ember vagyok, soha nem hagylak cserben. Ennél több nem kell, figyeld a rappen. Az igazi rap OG, érzed ahogy lázad. Támogasd az eredeti, ne a cukormázat. A cukormázal invitálsz, a fejedre öntöm. Mikrofon a kézben, a fegyverembe töltöm. Hatalmas szövegek és basszóak a zenék. Mi pont ezért szeretjük az igazi rap zenét. Amíg én itt dolgozom és építem a várat. Menj itt a kokler, kik csak rombolnának. A féltékeny pofátokat mindig is leszartam. Szana szétfutottam, a mikrofont ragadtam. Csapossad keményen, mert ebben van a lényeg. Hol érdekel, bassz meg, hogy mások mit ígértek. Téma mindig akad, és az életünket bemutatom. Mit érez az egész, hogyha hígított és vakol. Becombol lettem, így nevekedtem. Ha ez az egész nem lenne, kevesebb lenne benne. Én egy olyan ember vagyok, aki betartja a szavát. Én egy olyan ember vagyok, aki itt mindig megtalálsz. Én egy olyan ember vagyok, aki sok mindenbe beleáll. Kézben a mikrofon, előttem nincs akadár. Olyan ember vagyok, aki oda teszi magát. Én egy olyan ember vagyok, aki viszi az igazát. Én egy olyan ember vagyok, soha nem hagylak cserben. Ennél több nem kell, figyeld a rappen. Egy olyan ember vagyok, aki betartja a szavát. Én egy olyan ember vagyok, aki itt mindig megtalálsz. Én egy olyan ember vagyok, aki sok mindenbe beleáll. Kézben a mikrofon, előttem nincs akadár. Egy olyan ember vagyok, aki oda teszi magát. Én egy olyan ember vagyok, aki viszi az igazát. Én egy olyan ember vagyok, soha nem hagylak cserben. Ahogy megígértem, nem felejtettem.